Sziasztok, én Gábor vagyok, és ezúttal szeretném nektek bemutatni egy továbbfejlesztett glitch effektet, ez a separated glitch effekt, amikor magunk jelöljük ki azt a részét a képernyőnek, ahol szeretnénk ezt az effektet érvényesíteni. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogy nekem már itt van itt egy videóm, ehhez hozzáadjuk a BetTV nevezetű effektet, itt az egész képernyőt effekteli, ezt mi szeretnénk beállítani, alapból egy másik fajta effekteljem, ne ez a zajosítás, ezeket tudjuk állítani, nekem ez lényegesen jobban tetszik, illetve most fogom azt megmutatni, hogy tudjuk ezt elszeparálni, tehát ne az egész képernyőt effektelje. Itt hozzá tudunk adni színeket, hogy csak azokat fajta színvilágot, vagy azokat a pontos színeket, amiket mi kiválasztunk, azokat effektelje. Ugye én a billentyűzetet szeretném most, ezt meg is adtam neki, itt lehet is látni a kis kockából, hogy a fekete szín meg van adva, illetve már látszik az egész képernyőn, hogy más nem is nagyon kapta meg ezt az effektet, csak a billentyűzet. Ezek után, ahogy eddig is az előző videómban, amikor beszéltünk a glitch effektről, tudjuk állítani, hogy mennyire csúsztassa el a képet. Én adok neki itt egy 2-es elcsúsztatást, és azt szeretnénk még most beállítani, mert ugye itt látjátok, hogy egy egyéb fekete részek a képen is megkapják ezt az effektet. Na most ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogy csak a billentyűzet legyen, hogy én újra be kell tennem ezt a videót, amit erre használtam, fölé kell tegyem, timeline-on legfelül helyezkedik el, úgyhogy mindig az az első számú kép, ami felül fut a timeline-on. Itt most éppen ezért nem is látszik semmi. Előző videómban már beszéltem, megmutattam a maszkolási beállításokat, úgyhogy most ezt nulláról nem fogom megmutatni. Azt, ha visszanézitek, akkor azt ott meg tudjátok keresni. Ezt a Draw Mask tool-t kell használnunk hozzá, és ezt az első videóra, amit feltettünk, oda kell betenni. És ugye itt, ahogy az előző videómban is mutattam, először meg kell mutatni azt a területet, amit maszkolni szeretnénk. Most nekünk ez a billentyűzetünk az. Most nem a legpontosabban csinálom, de lássátok, hogy ez hogy is működik. És utána adunk neki egy invert opciót, és abban a pillanatban már ezen a részen mutatja az alsó videót, tehát és az alsó videón ugye az egész billentyűzet, meg ezek a monitornak a fekete szélei, az egérpad, illetve majd amikor jön be a képbe, akkor a számítógép is elkezd rezegni. Most csak azt a pozíciót állítottuk be neki, ahol beengedheti gyakorlatilag az első képhez a hátsó képet, és így lehet elszeparálni. Remélem érthetően elmondtam. És utána a következő dolgunk az, hogy ugye csúszik ki a videóból a billentyűzet, tehát ezt trackingelnünk kell. Úgyhogy ezt a kockát először is oda kell tegyük a első képkockánál, ahol elhelyezkedik a billentyűzet, és utána adunk neki keyframe-eket, amiről már sokszor beszéltem az előző videóimba. Hogyha jobb klikket nyomunk, és ott adjuk hozzá a keyframe-et, akkor mindenféle pozícióra egyszerre megadja neki, és nem kell külön-külön beállítgatnunk. És ugye azt már mondtam, hogy a Final Cut-nak van egy automata pozíció trackingje, tehát az első keyframe-et azt mindenképp meg kell adni, és utána ugye érezni fogja, hogyha változtatunk a pozícióján, amit most bejelöltünk. Tehát a billentyűzetünk kurzorával, a jobbra haladással tudunk tovább csúszni képkockáról képkockára, és nekünk ebben az esetben már csak az a dolgunk, hogy ezt a kockán belül tartsuk. Ezzel meg is volnánk. Most nézzük meg, hogy ez hogy néz ki. Lehet látni, hogy most folyamatosan rezeg a billentyűzet. Ilyenkor, hogy hatásosabb legyen, akkor érdemesebb azt megcsinálni, hogy a B betű megnyomással, tehát a Blade tool-lal bevágjuk bizonyos részeken az alsó, tehát a glitch effekttel ellátott videót, és ugye itt lehet látni, hogy milyen szeletekre vártuk. És az első szeletbe akkor kikapcsoljuk a BetTV nevezetű glitch effektet, a másodikon futni fog, utána megint kikapcsoljuk, utána ezen megint futni fog, ezen megint kikapcsoljuk, illetve így tovább. És akkor így még hatásosabban is néz ki a dolog. Ahogy az intróban is láttátok, én ez alá tettem egy kis glitch effekt hangot, ezért még
pofásabban néz ki. Ha megértitek ennek a működését, akkor saját magatok is nagyon-nagyon sok mindent ki fogtok tudni találni. Ennek a csatornának az a lényege, hogy igaz útmutatóként megmutassa, hogy működnek dolgok, de utána igazából a fantáziátokra bízva nagyon-nagyon sok mindent lehet kihozni az ilyen effektekből, de majd a továbbiakban újabbakat fogok mutatni, úgyhogy egyelőre ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, további szép napot mindenkinek, sziasztok!